vagyok, és a mai videóban itt lesz velem a testvérem. Hello! És a mai videóban meg fogjuk csinálni a Lego autótörés teszt második részét. Szóval... Igen, de ez már nem ilyen ledobálós lesz. Igen, ütközés lesz. Baleseteknek lesz ütközése. Ezt már elmondtad. Hát most több lesz, mint az előzőben Előzőben dobtunk 3-at, az jó van. Igen, szóval várjatok sok szeretettel. Ezek a járgányok fognak a mai videóban szerepelni, szóval most már kezdjük a törést. Csak még a belsőjüket megmutatjuk. Ennek is ott van egyébként a belseje. Látjátok, szóval kezdjük. Reméljük, hogy tetszett nektek ez a videó. Ha tetszett, akkor nyomjatok rá egy lájkot, iratkozzatok fel, és Sziasztok! Sziasztok!